Sziasztok! Hármas kapcsolati kirakást csinálunk. Ahogy szoktam, megnézzük az együtt élő páros hogyan van, és azt a párost, aki külön van. És természetesen a két párosnál van egy személy, aki közös, és ez lehet férfi, ahogy itt jelöli, de lehet nő is, attól függően, hogy a te helyzetedre ez hogyan igaz. A másik, vagy hát a párjuk, az különböző, és ezt itt ugye két kártyával, egy régebbi és egy újabb kártyával szimbolizálom, hogy melyik hogyan van, de persze ez sem jelent semmit. A lényeg az, hogy az együtt élő páros a baloldali, és a jobb oldali pedig a külön élő páros, és minden kérdésemnél úgy fogom csinálni, hogy 2 kérek a középső személy részéről, és 2 az aktuális kapcsolatban lévő párja részéről, tehát így lesz 4 lap minden kérdésnél az adott kérdésre válaszként, és kezdjük is akkor hozzá. Az első kérdésem az, hogy az együtt élő páros, aki jelenleg együtt él, az ő kapcsolatukra mi a jellemző, hogy van az ő kapcsolatuk, milyen az ő kapcsolatuk most. 2 kérek a középső személy részéről, arra a kapcsolat jellemzőjeként. És 2 a párja. A párja részéről. Ebben a kapcsolatban a középső személy részéről kijött az üzenet és a betegség, ami arról beszél számomra, hogy ők viszont nem beszélnek. Igazság szerint nagyon nehezen működik közöttük a kommunikáció, nagyon, ha működik is, akkor is nem túl jó. És ez mind a két részről úgy érzem, hogy ez igaz. Tehát mind a két fél tudja ezt, hogy hanem a kommunikáció sem működik közöttük. De megkérdezem, hogy plusz információként mit kaphatunk itt az üzenetre. Milyen plusz információt kaphatunk? És a betegségre? Hát az üzenetre kijött a szerelem és a tolvaj, a betegségre, a szerencsétlenség és a lelkész. És mivel ugye ezt a középső személy részéről kérdeztem, ezért ő úgy gondolja, vagy az ő energiája ebben a kapcsolatban arról szól, hogy gyakorlatilag eltűntek belőle az érzések felé a társa iránt, és nagyon-nagyon mély depressziót él meg ebben a kapcsolatban. Ezzel, hogy szinte a kommunikáció sem működik közöttük, illetve ha van is, akkor én úgy érzem, hogy ez egy ilyen nagyon durvaságba fajuló, gyakran oda eldurvuló kommunikáció lehetséges. Különösen úgy, hogy érzések sincsenek már, amíg mondjuk finomítanák ezt időnként a durvaságot is, de a szerencsétlenséggel nem csak a mélységet érzek, tehát hogy a középső személy részéről ezt az magányosodást, hanem az arroganciát is érzem, azt a nagyon mély. A párja részéről kijött a kevés pénz és az ajándék, és ez is arról beszél, hogy ilyen minimális szintű érintkezés van közöttük, minimális szintű az a kapcsolódás, ami megvalósul
Hát gondoljunk bele, hogyha ők együtt élnek, már pedig ő az együtt élő páros, mi az, ami minimális szintű? Az az, hogy kimegy a fürdőbe, meg hogy kész van-e a vacsora, vagy még az sem, mert ez annyira minimális, tehát ami feltétlenül fontos, azt beszélik meg, és akkor nem véletlen, hogy a férfi részéről is az jött ki, hogy még kommunikáció sincs, az is betegeskedik, de akkor megkérdezzük, hogy milyen plusz információt kaphatunk a kevés pénzre, mi van ebben a kapcsolatban, illetve mi nincs. És mi az ajándékra is kérnék még valami pluszt. A kevés pénzre kijött a levél és az ellenség, az ajándékra az utazás, a bíró és az özvegyasszony. És ez alapján ugye azt mondtam, hogy a kommunikáció sem nagyon működik. Itt a levél és az ellenség lapjával ezt erősítette meg, ezt támasztja alá, hogy a legeslegszükségesebb dolgok vagy érintkezés van közöttük, és ha szóba is állnak, akkor is az nagyon durván el tud fajulni így ezzel az ellenséggel, tehát ezt mind a ketten ugyanúgy érzik. És az ajándékra a kijött lapok pedig arról beszélnek, hogy a női fél itt nagyon egy döntéshelyzetben érzi magát, olyan, mint hogyha ő neki valahogy kényszerítő elő lenne az, hogy ő döntsön. Itt én most ezt érzékelem ebből a lapokból, hogy nem az, hogy döntött már, hanem az, hogy ő hozza meg már a saját döntéseit ezzel a kapcsolattal kapcsolatosan, vagy összefüggésben. Megnézzük azt a párost, akik nem élnek együtt, az ő részéről, vagy hogy van az a kapcsolódás, a középső személy részéről kérek 2. Akik nincsenek együtt ebben a kapcsolódásban, hogy van jelen a férfi, vagy a középső személy, és a párja, hogy van ott, őnél is 2 kérek. A középső személy részéről kijött a remény és az üzenet. Itt megint nagyon érdekes, a férfinak nagyon fontos az üzenet. Nagyon fontos, hogy beszéljenek, nagyon fontos a kommunikáció, és nagyon-nagyon reménykedik abban, hogy ez itt jól működik, de kérek itt is kiegészítést az reményre. És az üzenetre is kérek. Kijött a reményre a tolvaj és a ház, az üzenetre az állandóság, és még rákértem a gyermeket. Azért reménykedik itt abban, hogy az üzenetek, tehát a kommunikáció ezzel a féllel jól alakul, mert úgy tűnik, hogy pillanatnyilag stabilitását vesztette ez a köztük lévő kommunikáció, tehát valamilyen módon labilissá vált, vagy kevés a kommunikáció, vagy pontosan a másik féllel való feszült helyzete miatt a középső személy nem tud ugyan módon kommunikálni a harmadik féllel, mint ahogy mondjuk korábban tette az otthoni dolgai miatt, és az üzenetre kijött az állandóság és a gyermek, és itt abban is reménykedik, hogy ebben a jelenlegi szituációban hamarosan lesz egy változás, egy új irány bekövetkezik. Tehát a remény arról szól, hogy a jelenlegi felszínes vagy elégtelen, számára teljesen elégtelen kommunikáció, az hamarosan új irányt vesz és új kezdetekbe fog. A harmadik fél részéről kijött a pénz és a bosszúság, és ő úgy éli meg, hogy ebben a kapcsolatban nagyon sok a vita.
hogy nagyon sok benne a küzdelem, a harc, az egész kapcsolatot inkább egy ilyen erőpróbaként vagy próbatételként éli meg, de megkérdezzük, hogy mit tudhatunk még meg bővebbet a bosszúságról. És a pénzről. A bosszúságra kijött a hűség, az utazás és a betegség, és a pénzre pedig a gondolat és az ajándék. Igen, mert itt a harmadik fél azt gondolja, hogy ami a kezdetekben volt, tehát ez már nem egy friss hármas kapcsolódásról van szó, tehát ami a korábban volt elköteleződés, vagy ahogy a nők egymás felé, vagy egymással voltak, az valahogy elromlott, pont úgy, ahogy a férfi is látja, tehát a középső személy is. Ő is ezt látja, hogy megváltozott valami, előnytelenül változott meg, és nagyon gondolkodik azon, hogy hogyan lehet ezt újra kivenni ebből a kapcsolódásból az ajándék jellegét, tehát azt, hogy ez tényleg úgy élték meg, mint egy ajándékot a kezdetekben, és hogy ő nagyon sokat gondolkodik azon, hogy hogyan lehet ezt visszacsinálni, vagy azt látszik, hogy ez a két fél, ő is a közös jövőről, és ő is a múltnak a szép dolgainak a visszaállításáról, mind a ketten erről gondolkodnak, ők mind a ketten ugyanúgy látják a kapcsolatot. Érdekes mód, ők is ugyanúgy látják, csak az a kapcsolat mondjuk nagyon nem olyan, mint ez. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit gondolnak a felek egymásról. Mi az, amit ők gondolnak? Mi az, amit ők gondolnak egymásról? És akkor 2 lapot kérnék szépen a középső személy részéről, hogy mi az, amit ő az együtt élő párjáról gondol. Mit gondol az középső személy arról a párjáról, akivel együtt él? És mi az, amit a párja gondol a középső személyről? A középső személynél kijött a katonatiszt és a kevés pénz. Én nekem ebből most az jön, hogy távolságtartó a párja, azt gondolja, és tulajdonképpen azt is, hogy rideg, merev, érzéketlen, csak annyit ad, amennyi az ő érdekét szolgálja, és semmi többet. De akkor rákérdezünk itt még esetleg plusz információként a katonatisztre, hogy mit gondol ez a középső személy még a párjáról, akivel együtt van, és a kevés pénzre. A katonatisztre kijött a halál, a vágy és a szerencsétlenség, távolságtartás, és akkor itt kifejezetten azt mutatják ezek a lapok, hogy megszűnt közöttük a szexuális kapcsolatvágy, tehát nincsen. A kevés pénzre kijött az állandóság, a látogatás és a bosszúság, és ott pedig olyan, mint hogyha azt érzékeltetni állandóan ez a társ, ezzel a középső személlyel, hogy az ő harmadik kapcsolata, tehát az ő kicsapongása miatt van az az egész borzalom, amin ők most keresztül mennek. Tehát én nekem most itt ebből az jön, hogy a férfi, az a középső személy, ő úgy érzi, nem úgy gondolja, hogy a társa ezt
ezt közli, kommunikálja felé. És a vele együtt élő társnál kijött az özvegyasszony és a hűség, és ez pedig azt jelenti a számomra, hogy az ő társa azt gondolja, hogy ez a középső személy bizony kitart amellett a nő mellett, akivel ő megcsalta. És rákérdezünk, hogy mit tudhatunk meg valami bővebbet erről. Az özvegyasszonyra kérnék szépen. Még egyet. És a hűségre is kérnék szépen. Az özvegyasszonyra kijött a tolvaj, a bíró és a hamisság, és az jött, miközben ezeket raktam le, hogy akivel együtt él párja, ő azt gondolja, hogy megígérte, vagy azt mondta, hogy úgy döntött, hogy abba hagyták már ezt a viszonyt, de úgy gondolja ez a társ, hogy ez hazugság, ez nem igaz, ez becsapás, hogy ez nem így működ, vagy nem így van. És a hűségre kijött az ellenség, az utazás, a féltékenység és betegség, és arról pedig azt gondolja, hogy ez pontosan ugyanaz, mint ami itt kijött, tehát, hogy ez ami közéjük áll, ez a harmadik személy felé fennálló hűség, ez generálja az állandó féltékenységet, a betegessé váló féltékenységet, és minden ellenséges kapcsolódást közöttük, tehát minden kapcsolódásuk tulajdonképpen ellenségességbe fordul, vitába, veszekedésbe, úgy, ahogyan a férfi látja, és ő nagyon jól gondolja, hogy a párja őt hibáztatja azt, hogy az ő kapcsolata rondított bele ebbe az egészbe, és nem hiszi el azt, hogy a középső személy azt mondja, hogy ő már másképp döntött, tehát hogy ő visszajött ide. Ez a párja azt mondja, hogy nem jött vissza, még mindig van. Na de lássuk, tényleg? Hogy gondolnak ők egymásra? Mert ugye az előbb kiderült, hogy nincsen közöttük már kapcsolat, vagy legalábbis olyan módon nincsen, mint korábban volt. De most akkor megnézzük azt, hogy az a kapcsolódás, akivel nincs együtt, ott mi a helyzet pillanatnyilag. A középső személy részéről kérünk szépen 2 lapot, hogy mit gondol a harmadik személyről. Mit gondol ő a harmadik személyről? Mit gondol ő a harmadik személyről? És mit gondol a harmadik személy a középső személyről? A középső személynél kijött az ajándék és a bíró. És ebből nekem most az jön, hogy ő továbbra is azt gondolja, hogy ez a harmadik személy neki egy ajándék, egy kincs, egy felbecsülhetetlen valami. A bíró viszont azt is jelenti, hogy valószínűsítem, hogy a harmadik személy döntésre kényszerítette, vagy feltette neki a nagy kérdést, hogy akkor most kit választ. És még mindig itt tart a középső személy, hogy ez a döntéshelyzet. De megkérdezzük, hogy mit jelent itt a bíró, mi az, amit erről pluszban megtudhatunk. Mit jelent itt a bíró? Mit tudhatunk meg erről? Ójaj. És az ajándék? Arról milyen plusz információ jön? A bíróra kijött a szerelem és a pénz. Na most 2 dolog van, tehát hogy
amiben neki dönteni kell, hogy a szerelmet válassza, az érzéseit válassza, vagy az anyagi világot, az anyagi valóságot. És az ajándékra kijött a remény és a szomorúság, és ez nagyon párhuzamban van ez a kettő, tehát hogy a reményteli, boldog, örömteli életet, vagy a szomorú világot. És nézzétek meg, hogy itt milyen jól kijön, hogy az érzéseket válassza a reményekkel, a boldogsággal, vagy a szomorúságot az anyagiakkal. És ez nekem most úgy jön ebből, hogy a középső személy valahol kezdi érezni, hogy ezt a párhuzamot. Tehát, hogy az egyik az a boldogságot is meghozná a számára, a másikkal viszont a nyomorúság marad, hiába lesz pénze, nem éli, tehát nem fog tudni örömöt találni benne. A harmadik fél részéről pedig kijött a látogatás és a hamisság, és ő, amikor a középső személyre gondol, akkor azt gondolja, hogy a középső személy már sokszor megígérte azt, hogy jön, hogy találkoznak, és nem teljesítette. Tehát ő amikor a gondolataiba idézi a középső személyt, akkor ő neki ez a vádló gondolatai jönnek ki, és megkérdezzük, hogy mi ez a látogatás itt, mit tudhatunk meg pluszba, és a hamisság. Ajaj. A látogatásra kijött a vágy és a szerencsétlenség, a hamisságra pedig a bosszúság, betegség, kevés pénz. Hát igen, tehát, hogy a harmadik személy azt gondolja, hogy tulajdonképpen őt csak a testi vágya vezérelné a férfit ő hozzá, és ezért könnyen meggondolja magát, mert hogy azt esetleg máshol megszerzi. A hamisságra kijött a veszekedés, talán itt a belső, az ő saját belső vívódásáról lehet inkább szó, hogy úgy gondolja, hogy a férfi annak, amikor szóvá teszi ezt, hogy nem jön össze ez a találkozás, és csak eteti őt, akkor ez veszekedésbe torkollik, és nem jól érzi magát tőle, egyik fél sem, és így semmi nem olyan jó. Érdekes a harmadik félnek a hozzáállása, ő nagyon magába van így zuhanva, és úgy látom, hogy ő nem próbálja meg átérezni a középső személynek a szituációját, a helyzetét. Egyáltalán nem látom, hogy törekedne arra, hogy a másik fél problémájával foglalkozzon, csak magával. Itt ebből ezt nagyon azt érzékelem. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit éreznek egymás iránt a felek a különböző kapcsolódásokban, mit éreznek egymás iránt a felek. Lássuk, hogy azok, akik együtt élnek, ők hogyan éreznek egymás iránt, milyen érzések vannak bennük a másik iránt. A középső személy hogyan érez a vele együtt élő párja iránt, 2 lapot kérnék szépen az ő érzéseire, hogyan érez az párja iránt, akivel együtt él, és a párja hogyan érez a középső személy iránt. Középső személy részéről kijött a szomorúság és a féltékenység.
És nagyon érdekes, hogy szomorú és fél attól, hogy a kettejük kapcsolata még szomorúbbá válik. Nagyon benne van a féltékenység, a félelem inkább, én így érzem, de megkérdezek még plusz információt, mit tudhatunk meg a szomorúságról. A középső félnek a szomorúság mi az? És a féltékenységre is kérnénk szépen. Hát igen. A szomorúságra kijött az örvendezés, veszteség, a féltékenységre a tolvaj és a váratlan öröm. Tehát itt egyértelműen arról van szó, hogy az ő érzéseiben, a középső személy érzéseiben az mutatkozik meg, hogy tulajdonképpen már a felszínes örömeket sem tudja vele megélni, már az is eltűnt, és nagyon nagy benne a félelem az iránt, hogy minden pozitív érzés, ami benne van, vagy volt a párja iránt, az eltűnik. Tehát végérvényesen ellopják, és minden megszakad. A párja viszont a halál és a lelkésszel, hát úgy érzi, hogy megszakadt köztük a kapcsolat, a lelki kapcsolat. Valószínűleg ő korábban úgy érezte, vagy úgy gondolta, hogy nagyon mélyen kötődnek egymáshoz, de most határozottan az látszik, hogy ő azt érzi, hogy megszűnt a köztük lévő kötelék. De kérünk szépen a halálra plusz információt. És a lelkészre is kérek. A halálra kijött a betegség és a vágy, a lelkészre pedig a szerelem és a katonatiszt. Hát egyértelmű, hogy azt érzi, hogy közöttük probléma van a testi vággyal, ugye az előbb a férfi gondolatainál is kijött, és valahogy az érzéseknek is, az érzelmi eltávolodás is benne van a másik féllel szemben, de valószínűleg, hogy ő még mindig nem látja valójában, hogy mi történik ebben a kapcsolatban. Nem látja azt, hogy a férfi mennyire más síkon él, mint ő. Teljesen más jellegű lapok érkeznek a férfi részéről, mint a nő részéről, és ez azt mutatja számomra, hogy ők más energiaszinten vannak. Teljesen más. Nem biztos, hogy csak most van köztük ez a nagy energiaszintbeli különbség. Én azt gondolom, talán ez már egy jó ideje meglévő különbség, és például, amikor a harmadik személy be tud jönni, ő azért tud bejönni, mert a két fél között ilyen energiakülönbség van. És hiába próbál mondjuk az, amelyik magasabb szinten van, vissza nyúlni a másikért, vagy fölhúzni magához, nem mindig lehet, nem mindig tudja, illetve hogy abban meg belepusztul lelkileg az a fél, aki magasabban van, hogy neki le kell csúszni vissza oda, ahonnan ő már följebb küzdötte magát. Erre az energiaszintesre csináltam én egy videót, amelyik erről szól, amely, hogy elmagyarázom, hogy ez hogyan hat az életünkre, és
a kapcsolatban egyértelmű. És ha ez határozza meg, hogy ez a fél például itt ki fogja tudni egyenlíteni, tehát rendbe tudja hozni a kapcsolatát, ez ezen fog múlani, hogy képesek lesznek-e egy közös energiaszintet megtalálni. Fiatalon biztosan megvolt közöttük, vagy hát fiatalon, tehát a kezdetén, amikor ők összekerültek, biztos, hogy megvolt a közös, mint ahogy itt a harmadik félel is valószínűleg megvolt kezdetben a közös, meg lehet, hogy még most is megvolt a közös energia szintjük, a tudat szintjük, és ezért tudott az bejönni, mert egy űrt töltött be. De megnézzük akkor a jobboldali kapcsolódás esetén, hogy milyen érzés van a középső személyben a harmadik személlyel kapcsolatosan. A középső személyben milyen érzések vannak a harmadik személlyel? Mit érez iránta? És a harmadik fél mit érez a középső személy iránt? A középső személy részéről kijött a gondolat és a szomorúság. Azt gondolja, hogy a harmadik fél a szomorú, illetve ő maga is szomorú lehet, és rengeteget gondolkodik, rengeteget agyal azon, hogy mi és hogyan legyen. Mi is plusz információt kérnék a gondolatra. És a szomorúságra is kérnék. A gondolatra kijött a váratlan öröm és a katonatiszt, a szomorúságra az utazás és a kevés pénz, és azon gondolkodik a középső személy, hogy valami hirtelen, vagy valamit kellene tennie, ami megváltoztatja ezt az egészet, és ezt az egész szomorú helyzetet, amit ő érez, illetve a harmadik fél is érez, azt úgy ki kellene billentenie. Valami kicsit jobb állapotban, mint ami most van. Mi az a kevés pénz? Arra még rákérdezek, hogy mit? Minden esetre kommunikáció szintjén, ugye az első sorban már kijött, hogy ő nagyon szeretné ezt a kommunikációt újraindítani, felpesdíteni, és legalább ezen a téren szeretné, hogyha változnának az érzések, hogyha a kommunikációt elindítják. A harmadik fél részéről pedig a házasság és a gyermek jött ki. Na most, mivel a hármas kapcsolatról beszélünk, nagy valószínűséggel itt az együtt élő párnak egyrészt már régebb óta együtt vannak, másrészt pedig a gyermekkel lehetséges, hogy közös gyermekük is van, és a harmadik félnek ez motoszkál, ez érzések szintjén, ez van az agyában. Ugyanakkor az is lehetséges, hogy ha nem ez a helyzet az együtt élő párnál, akkor az is lehetséges, hogy az ő érzései szintjén ő vágyik arra, hogy ezzel a középső személlyel egy tartós kapcsolatba kerüljön, és közös gyermekük is legyen, tehát egy családot hozzanak létre. De kérnék erre még plusz információt a házasságra, vagy mit tudhatunk még esetleg erről, mire vonatkozik itt ez a házasság. És a gyermek. Házasságra kijött a szerencsétlenség, ellenség, betegség, a gyermekre pedig a szerencse és az üzenet. Tehát itt mindenképpen arra gondol a házassággal a kapcsolatban, hogy ez az elköteleződött kapcsolat, amiben a
középső személy van, azzal ő neki rossz érzései vannak, az nagyon rosszul működik, az akadályozza, az megbetegíti az ő kapcsolatukat, és a gyermekre pedig kijött a szerencse és az üzenet, abból pedig ugyanaz jön, amit a férfi érez, és az első sorban is kijött már, hogy nagyon jó lenne, ha tudnának beszélgetni. És ha megengedtek egy tanácsot, akkor ha nagyon jó lenne, tudnátok beszélgetni, és beszélgettek, akkor ne játszátok el a feleséget. Nem vagytok azok. Még ha az is akartok lenni, de ennek a középső személynek, ha ő neki most ilyen nehéz helyzete van, akkor ő nem arra vágyik, hogy most a harmadik személy is elvárásokat támaszson vele szemben, ő támogatásra vágyik. Leginkább érzelmi támogatásra, hogy ezt a nehéz szituációt ő megoldja. Ez nagyon gyakran probléma szokott lenni, és a jelenlegi párja pedig, ha ő neki lenne tanácsolni valóm, akkor az, hogy próbálja ő is megérteni, hogy miben van a férfi, miért lövetett be a harmadik fél a kapcsolatba. Mi az az energiaszint különbség, amit ő nem lát. És túl sokszor hallom a konzultációk során, hogy én már annyit változtattam, most miért nem ő változtat. Itt mindig azt kell megfontolni, hogy most az egóm, az én, a büszkeségem a fontosabb, vagy az, hogy helyrehozzam a kapcsolatot, és akkor ezért én hajlandó vagyok tenni, hajlandó vagyok magamon dolgozni, hajlandó vagyok energiaszintet változtatni, hajlandó vagyok olyan fajta kommunikációt folytatni, amit korábban nem tettem, és azt is ilyenkor célszerű végig gondolni, hogy egy ilyen hűtlenséget hogy tud a pár maga, vagyis hát a fél, az elkötelezett kapcsolatban lévő fél, hogy tud magában feldolgozni. Képes-e rá hosszú távon, hogy valóban elfelejtse, és ne emlegesse fel. Mert ha ezt nem tudja megtenni, akkor teljesen fölösleges gyilkolni a későbbiekben egymást. És itt az látszik, hogy ő azt gondolja az előbb is, hogy a középső személy nem hagyta abba ezt a másik kapcsolatot, pedig nyilvánvaló, így látszik, hogy abba hagyta. Vagy legalábbis nem úgy, mint ahogy eleinte volt, vagy korábban volt, hanem megpróbált visszafordulni a jelenlegi kapcsolatába, de nem hiszi el. És akkor itt a elkötelezett kapcsolatban lévő, vagy a jelenleg együtt élő társnál tényleg azt kell eldönteni, hogy felül tud ezzel emelkedni, vagy nem. Mert ez lesz a kulcs ahhoz, hogy képes-e tiszta szívből megbocsátani ezt, vagy nem képes. Jó, megnézzük, hogy hogyan alakul a következő 1-2 hétben az egyik, illetve a másik kapcsolat. Hogyan alakul az együtt élő pár kapcsolata a következő 1-2 hétben, és most a középső személy részére kérek 2, hogy az ő hogy látja. És a párja részéről hogyan alakul, ő hogy látja. A középső személy részéről kijött a gondolat és a féltékenység, és nagyon sokat gondolkodik. Hát ez a féltékenység, ez a 3-as kapcsolaton,
És én az előbb nem mondtam, de akkor is már így érezhető volt, és itt most is megint az, hogy most, hogy ő mit csináljon ezzel a hármas kapcsolattal. Itt ez a fő kérdés az ő fejében, hogy ő mihez kezdjen ezzel a hármas kapcsolattal. És akkor kérek plusz információt a gondolatra. És a féltékenységre is. Hát a gondolatra kijött a szomorúság és a vágy, a féltékenységre pedig a remény, és megkérdeztem így magamban, hogy miben reménykedik hát a váratlan öröm, és még arra is kértem, hogy és arra jött ki a lelkész. Tehát látszik, hogy ez a középső személy tényleg a jelenlegi kapcsolata felé fordul, tényleg ott próbál a helyreállítást, még akkor is, hogyha ez a vágyainak a lemondásával jár, hiszen a szomorúság és a vágy azt jelenti, hogy ő a fizikai vágyairól lemond, igaz, hogy csak fejben, és abszolút nem tudja kiiktatni, de a gondolataival valamennyire tudja irányítani magát. Viszont a félelmekre az jött ki, hogy ő nagyon reménykedik, hogy valami csoda folytán itt valahogy javulnak a dolgok ebben a kapcsolatban. A társa részéről viszont kijött a ház és az özvegy férfi. Ez most olyan nekem, mint hogyha ő elkezdené gyászolni. Elkezdené gyászolni ezt a kapcsolatot. És a házzal pedig olyan, mint hogyha ő ezt a jelenlegi szituációt, illetve azt, hogy ez a kapcsolat ez már nem lesz jobb, ezt ő ilyen bebetonozott tényként kezeli. De megkérdezzük, hogy mi ilyen plusz dolgot tudhatunk még meg itt a házzal kapcsolatosan. És az özvegy férfiről. A házra kijött a bosszúság és a levél, az özvegy férfivel pedig a utazás és a gyermek. Az állandósulnak a viták, a veszekedések, azt gondolja, vagy hát a nő ezt így éli meg. Viszont itt az özvegy férfira kijött az utazás és a gyermek, és ez olyan, mintha ő ráeszmélne talán a következő 1-2 hétben, mert talán esetleg hallgatja ezt a videót is, hogy lehet, hogy kellene új esélyt adni ennek az egésznek. Tehát így az utazás és a gyermekkel, mint hogy egy új irányba indulna el ez a gyászolás folyamata, az is lehet, hogy ő más irányba indul el. Tehát, hogy nem a kapcsolat megújításán gondolkodik, hanem egy új irányt vesz, és akkor nem hallgatja ezt, amit mondok, vagy meghallgatta és rájött, hogy ő nem tud megbocsátani, és ezért változtat irányt. Ez még nem azt jelenti, hogy itt vállás lesz, mert az egyáltalán nem jött ki, úgyhogy akik most ilyen gondolatuk támadt, azt határozottan nem látszik, hogy ilyen irányba indulnának el a dolgok. Az a lényeg, hogy akik együtt vannak, ez a pár, nekik nagyon sok közös feladatuk lenne, leginkább az, hogy beszélni kellene, de nem tudnak, és a jövőben sem fognak tudni, úgy tűnik, mert egyáltalán nem mutatkozik meg a kommunikációs lap, egyáltalán nem azt mutatkozik, hogy ő egymás felé fordulnának, hanem mindenki a maga kis
dolgaival van elfoglalva. Ugye az elején kijött, hogy ők minimálisan érintkeznek egymással, a jövőben sem lesz ebben nagy változás, úgy tűnik. De megnézzük, hogy akkor az újabb kapcsolódásban a középső személy részéről hogyan alakulnak a dolgok a következő 1-2 hétben. És a harmadik személy részéről hogyan alakulnak a dolgok. A középső személynél kijött a pénz és a szerencse. Hát ő ezt a kapcsolódást, hát most az jön nekem, hogy nagyon hálás ezért a kapcsolatért, hogy van. Még akkor is, hogyha én nem érzem, hogy ez fizikailag nagyon működne, de egy energia szinten van. Lehetséges, hogy azért, mert a valamilyen támogatást ad ennek a középső személynek már maga ez az energetikai kapcsolódás. És megkérdezzük még pluszban, hogy mit tudhatunk meg a pénz pénzlapjával, és a szerencsére. A pénzre kijött a szerencsétlenség és a remény, a szerencsére pedig az ajándék és az örvendezés. Hát ő mindenképpen úgy viszonyul ehhez a kapcsolathoz a jövőben, hogy ez neki nagyon-nagyon értékes, és nagyon-nagyon szeretné legalábbis a reményei szerint ezt így fölhevíteni, és valami életet lehelni bele. Nagyon érdekes, hogy ugye mondtam itt, hogy amikor csak ez jött ki, hogy ő a 3-as kapcsolódáson nagyon gondolkodik, nem tudja elkötelezni magát haza, tehát a jelenlegi mellett sem, mert ez a kapcsolódás neki, úgy látom, energia szinten nagyon sokat jelent. És a harmadik fél részére pedig kijött a hűség és az özvegy férfi, és ő pedig egy ilyen, ő is egyfajta gyász folyamatban magába fordulóvá, és ezt a kapcsolatot gyászolóvá válik. De még kérdezek, vagy kérek plusz információt az özvegy férfivel kapcsolatosan, hogy miért, vagy hogyan. És a hűségre is kérek. Itt a özvegy férfire kijött a látogatás, az özvegy asszony a halál, a bosszúság, szomorúság, és a hűségre pedig a katonatiszt és a házasság. Én azt gondolom, hogy itt a harmadik fél nincs tudomása arról, hogy mi történik a férfival. Nem érzékeli, hogy a férfinak valójában micsoda nagy kincs, hogy milyen nagy energiát ad ő a létezése ennek a középső személynek, és ezért azt gondolja, és ezért magába fordul, mert folyamatosan a középső személynek a jelenlegi kapcsolatával van elfoglalva, és akörül járnak a gondolatai, hogy ott mi nem történik, meg mi történik, meg miért nem hagyja már ott, meg miért veszekedik, meg miért nem tud más csinálni, és egyszerűen bele sem gondol abba, hogy ha ő volna a férfi helyében, és akkor itt hangsúlyozom, a férfi helyében, férfiként másként gondolkodnak, a férfiak másként gondolkodnak, mint a nők, és ezt minden nő, beleértve engem is, elfelejti ilyen szituációban, hogy a férfiak másképp gondolkodnak, de
csak akkor tudjuk átélni az ő helyzetüket, ha megpróbálunk legalább tudatosan az ő gondolatvilágába helyezkedni, és látni azt, hogy hogyan éli ő meg ezt a nehéz szituációt, azt, hogy milyen nehéz neki feladni azt, amit egy életen át összegürcölt mondjuk, vagy egy családot, amit tulajdonképpen szeret, vagy egy gyermekkorból hozott ígéretet, hogy ezt nem könnyű feladni, és ez a harmadik fél ezt egyáltalán nem vesz erről tudomást, csak magával van elfoglalva, de még ha magával volna elfoglalva, akkor építeni saját magát, de úgy látom, hogy itt ő csak azzal van elfoglalva, hogy a másik kapcsolódás az miért olyan, amilyen. És az előbb, amit mondtam, most csak tanácsként ismét meg tudom erősíteni a ti részletekre is, hogy magatokkal a saját energiaszinteteket emeljétek, mert ez egy nagyon alacsony energiaszint, és ezzel nem fogjátok a középső szemét megtartani. Ahogy ő sem tudja, mert nézzétek meg, milyen színűek a lapok. A középső személy részéről tele van reménnyel, vággyal, pozitív gondolattal, és ti is, meg a másik párja is, mindegyik őtök tiszta negatív. Nem fog hozzátok menni. Egyik őtök sem. Nem teszi lehetővé a kötődést egyik félhez sem, hogyha mind a kettő nagyon mélyen van, és ő meg egy sárgás-kékes, pirosas világban, ti meg a feketékben, meg a szomorúságban, és mind a kettő fél, nézzétek meg. Szóval, hát ha tényleg próbáltok ezzel foglalkozni, akkor ilyen módon, ezért kell önismeret, ezért kell fejleszteni magatokat, hogy ebből kijönni, mert ő máshol van, más szinten. És talán ezért nem tud dönteni sem, mert érzékeli, hogy itt sem vár rá jobb, mint ott. Ha ilyen szempontból nézem meg ezt a kirakást, akkor energetikai szinten én azt érzem, hogy itt, hogy ő, hát bocsánat, de ő valahol egy lépcsőfokkal feljebb van, vagy kettővel, mint bármelyik női fél. Valahol ő, nem tudom, most teljesen azt érzem, hogy ő ilyen trapézt látok, és ő föntül a trapéz tetején, és akkor a trapéz két alsó szárán van a két női fél, akik egymásra mutogat, és egymással van elfoglalva, és nem azzal, hogy hogyan tudnák ők boldogá tenni, vagy ők is fölemelkedni mondjuk oda a trapéznak a tetejére. Most ez a kép ugrott be, hogy így, ahol fönt ül ez a középső személy, és alul meg a kettő másik versengő, egymással versengő. Nem, abból nem lesz kapcsolódás egymással versengőből. Bocsánat, én nem akartam most, de ez annyira átütően jött ez a trapéz jelenet ilyen képpel, hogy ezt muszáj volt elmondanom. Hát fel van adva a lecke a következő 1-2 hétre, mind a két részről, mind a 3 személynek, akkor inkább így mondom, de nagyon bízom benne, hogy képesek vagytok, mindenki, mindenfél, meghozni azokat a döntéseket, azokat a dolgokat, amire itt éppen szükség van, és mindenki nagyon okos és ügyes lesz, és a lehető legjobban alakulnak a dolgaitok. És köszönöm szépen, hogy itt voltatok, és megnéztek. Köszönöm, ha lájkoltak, feliratkoztok, és mindenkinek minden jót kívánok. Ha bármilyen elérhetőség, vagy akármi, akkor az a leírásban megtaláljátok. Minden jót mindenkinek, sziasztok!